Ó, Leána, pont most akarsz hazamenni, amikor ezekről a dolgokról beszélek nektek. Messze távolodtunk a falutól. Ez már az állatok birodalma. Hát az már igaz, ez az állatok birodalma. Most még a kicsi is felébre. Jaj, felébre? Akkor már gyújtson be. Aludj el, éjszínű leplet terít rád, agyunk el, aludj el, holnap szelíden ébreszt fel, a reggel álmodj még, nézd a folyó tükrében, látszik már az ég, aludj el, vigyázzunk rád, hát aludj, aludj nyugodtan el. Ami merre vagy? Már a kellam! Itt vagyok! Itt vagyok! Figyeld a mancsa! Látod ezt a barlangot? Látom! Ez Balú barlangja. Balú a legbölcsebb és legtiszteletre méltóbb medve a dzsungelben. Csókolom, Balú bácsi! Ébresztő, a kis Maugli van itt! Maugi, gyere vissza! Mit mondta? Balú a legbölcsebb és legtiszteletre méltóbb medve. Illendően kell köszönteni. Majd én, maradj itt. Balú! A dzsungellakók legbölcsebbike és legtiszteletre méltóbbika. Én vagyok a Akela, a bika. De hogy bika? A farkas! Üdvözöllek, Balú! Akela. Én. Szervusz, kérlek. Akela. Én. Miért ébresztettél föl? És miért van veled a kis Maugli? Na és... Csókolom, Balú bácsi! Hát ezért. Nem tudom megnevelni őt. Nem tudok belőle tiszteletre méltó embert faragni. Illetve nem tudom megfésülni sem. Balú, arra kérlek, ezentúl te foglalkozz ezzel a kölyökkel. Benned megbízom. Békés, nyugodt öregkort szeretnék. Taníts meg hát a dzsungel törvényeit. Megtanítom, Akela, abban biztos lehetsz. Maradj itt, és hallgass Balura. Akela, ne hagyj itt engem ezzel a mogorva medvével! Ne félj, egyszer már megmentette az életed. Nos, Balú, búcsúzom tőled. Régi szokásukhoz hívek. A viszontlátásra. Ó, nagycsi, Ó, nagy csír! levegő ura, Levegő ura! szeretnék bocsánatot kérni tőled, amiért olyan csúnyán viselkedtem az előbb. Szeretne bocsánatot kérni tőled, amiért olyan csúnyán viselkedett az előbb? Nem én! Te! Nem én! Te!
Vagy te? Én? Nem! Óra csill! Maradj csöndben! Óra csill! Nem! Óra csill! Óra csill! A kis Maugli szeretne tőled bocsánatot kérni, amiért olyan csúnyán viselkedett az előtt. A kis Maugli szeretne bocsánatot kérni tőled, amiért olyan csúnyán viselkedtem az előtt. Most már mindenkinek tudok köszönni. Most már sétálgathatok nyugodtan az erdőben, mindent tudod. Dehogy is sétálgathatsz, hiszen még azt sem tudod, mit hányterem az illemtan. Jól jegyezd meg, kisfiam, a dzsungelben pontos az illemtan, mindenkinek köszönni, tisztelettel beszélni. Balú bácsi, értettem, tisztelettel köszöntem. Ha-ha, korai még az örök, kevés az, hogy köszönöm. Hallgatott rád, jó Balú, hisz egy vérből valók vagyunk. Csak az egyet nem értem, miért kell tanulni nekem? Ha hallgatsz a jó szóra, így lehetsz a dzsungel lakója. Érted már? Na, hát ezért tanítalak, hogy befogadjanak. Értem már. Tehát akárkivel találkozunk itt a dzsungelben, tisztelettel köszönni kell neki. Pontosan. És hallgatni kell a nálam okosabbakra, meg idősebbekre. Pontosan. Akkor most már szabadon kóborolhatok a dzsungelbe. Még csak az kéne. Még hogy szabadon kóborolni a dzsungelben. Ha nem tudnád, a dzsungel örök veszély. Főleg most, hogy eljött a tigris éjszakája. Az lenne a legjobb, ha minden állat behúzódna a dzsungel mélyére, és ott várná meg, amíg elmúlik a veszély. Bagira. Balú? Szervusz kérlek. Azért mondom. Szervusz, Mowgli. Bagira, csak nem a tigris éjszakájáról beszéltél az előbb. Jól hallottad, Balú. A vengenunka árad és a hold hízik. Ma eljön a tigris éjszakája. Hatalmas veszélyteretre. Balú, tessék, hát? Tigrisnek hogy kell köszönni? Ostoba, a tigrisnek sehogy nem lehet köszönni. Annyit se, hogy egy vérből való Annyit sem, mert a tigris vad, És köszönés helyett. rád támad. Bizonyám. Na, Bagira, te őrködjél meg, elmondom Mauglinak, amit meg kell tudnia. Rendben van. Maugli. Ugye, Akela is, én is, meg Bagira is azt tanítjuk neked, hogy te a dzsungel fia vagy, meg hogy egy vérből valók vagyunk mi és te. Csak hogy ez sajnos nem igaz. Mi ugyanis állatok vagyunk, te pedig ember vagy. Úgy bizony, ember. És Sirkán emberhúst eszik. Éppen ezért vadászik rád. És ha a Vengerunga folyó árad, a telihold hízik, felhasson a bengáli tigris üvöltése, az azt jelenti, hogy Sirkán nem kegyelmez, nem irgalmaz senkinek, különösen nem neked. Na ezért nem lehet köszönteni őt, fiacskám. Ezért. Akkor le kell győzni őt. Legyőzni Sirkánt, ugyan. Ha kell, akár puszta kézzel is legyőzöd. Mowgli! Sirkán erős, mint 10 medve. Bátor, mint az összes szioni farkas együttvéve. És ügyes, mint minden párduc a dzsungelben. Ha vele akarsz küzdeni, nagyon sokat kell még tanulnod. Nagyon, Bizony. de nagyon sokat. Rengeteg. Ha üvölt a bengáli tigris, Félelem ébred benned, úgy érzed, nem segít senki. erősnek kell lenned. Árad a vengenunga, Félelem ébred benned, gombol a viharos szél. bátornak kell lenned. A mögé
be, hogy a medve elvitte innen a kisfiunkat, Oleána és én gyermekemet. Bevitte a dzsungelbe, és 17 éve minden áldott évben, amikor elérkezik a tigris éjszakája, eljövök ide. Hát, ha megtalálom, de még soha nem találtam itt senkit. Teremtett lélek sem jár errefelé. Oleána már belebetegedett. Jól laktam, most már pihenek egy kicsit. Élő ember a dzsungelben? Egy csupasz majom, csak van rajta valami. Hiszen ez lehet más, mint az én kicsi fiam. Kisfiam, kisfiam, a babavali. Miért Lordi? Nem akarom bántani. Kisfiam, nem akarom bántani. Menjine! Nem akarom bántani. Menjine! Lehet, hogy fél a láncsától. Én vagyok az a papa, Gutaka, Gutaka. Milyen csúnya, hogy kiabál? Nem érti, hogy mit mondok neki. Hát hogyan is érthetné, hiszen ő az állatok között nevelkedett. Ti értitek, mit mond? Valaki érti, mit mond? Hát tegye fel a kezét, aki érti, amit mond. Amit ő mond. És segítenétek nekem? Kellene valaki, aki lefordítja azt, amit én mondok neki, amit pedig ő mond, azt nekem. A kiabálatra sajnos ezen nem segít. Kiválasztottam valakit, aki pontosan ért a mi nyelvünkön, az ő nyelvén is. Ő fog nekem segíteni. Először is kérem, hogy mutatkozok be. Kis Zsuzsanna vagyok, és a Mustárnak óvodából jövök. Kis Zsuzsanna a Mustárba oldából. Tehát akkor segítene nekem Zsuzsika drága. Kérem, hogy mondja el neki, hogy én az ő édesapja vagyok, és nem akarom bántani. Ez a bácsi, ez az édesapád, és nem akar téged bántani. Szervusz, kérlek! Mit mondod? Azt, hogy ő a te édesapád, és nem akar téged bántani. Szeret téged. De én őt nem ismerem. Sosem láttam még. És nem látott még téged, azt gondolja. Pedig látott téged. Ő a te édesapád. Nem. Az én apám a dzsungel, anyám a Vengerunga. Nem. Azt mondja, hogy ő apja a dzsungel, és az anyukája. Kis butucska, hogy az édesapja a dzsungel, az anyukája pedig a folyó. Akkor mondd el neki, légy szíves, hogy én vagyok az ő apukája, és Oleána az ő anyukája. Csak 17 évvel ezelőtt itt felejtettük a barlangban, pontosabban a medve elrabolta tőlük. Mit mondod? Ez nem úgy van, ahogy te gondolod. Ez úgy van, hogy 17 évvel ezelőtt egy baleset során ide betettek téged a barlangba, mert jött a tigris, és meg akartak téged menteni. És őket a szüleid, a te édesapád. Olyan csúnya. Á, dehogy. Mit mond? Az nem lényeg. Mit mond? Elnézést. Azt mondta, hogy csúnya vagy. Én? Hát jó, hát nem egy... Biztos, hogy igazat mondod? Biztos. Nem akar bántani? Biztos, hogy nem. Azt kérdezi, hogy nem akarod-e bántani. Persze, hogy nem, én vagyok az ő papája. Igaz. Én fiam.
látok, elszalad, így nem bírom elkapni. Legközelebb, ha erre jön, a hálóval kapom el. Nem kiab akkor. Most elkaplak te! Gyere csak, sírkán, mindjárt olyat kapsz, hogy több füled lesz, mint fogad. Ügyes voltál, mint egy bárduc. És erős voltál, mint egy medve. És ordítottam, akarjátok? Nem. Inkább menjünk el Dzsakala tisztására, és ünnepeljük meg ezt. Így van. Várjatok, várjatok! Én találkoztam az édesapámmal. Ember. Elmondta nekem, hogy a helyem a faluban van, a szüleimnél. Ezért én most visszatérek a faluba. De ne legyetek szomorúak, majd meglátogatlak benneteket, hisz én szeretlek valamennyiőtöket. Mowgli, a sorsát senki nem kerülheti el. Ha azt rendelték neked az égiek, hogy a faluban kell tovább nevelkedned, és emberként kell tovább élned, akkor nincs mese. A mesének kell vége. engednünk. El kell engednünk téged. Menj a faluba, de először ünnepeljünk! Ünnepeljük meg a gyermedet. Hogyan kell ünnepelni? Ünnepelni? Ezt még nem tanítottam volna neked. Ünnepléshez zene kell. Zene, Tánc. ének és tánc. Így van, ahogy mondod, Balú, jól beszélsz. Isten, figyelj csak!